Sziasztok, mit adhatok? Jó napot kívánok! Én egy gyors kölcsön burigálatra van szükségem. Micsodára? Egy gyors kölcsönre, 1 millióra. De mi egy gyors étterem vagyunk. Igen. De hát én láttam a tévében, hogy bejövök hozzátok, és nekem adtok. Ja, bejövünk, bocs. És nekem adtok egy egész milliót. Nem, itt csak hamburgert kérhetsz. Hát ez biztos, hogy adnotok kellett, vagy miért, de szükségem van a pénzre. Ne! Nyugi, semmi probléma. Csak csomagoljátok be nekem, hogy a millió. Ó, nyugalom, most mit volt az ott? Csak Ide a pénzért csomagolod és jöttünk, gyors ideadod kölcsönre jöttünk, és semmi nem akartunk, semmi, nyugalom, nem semmi gond, kimehetünk valamit. Csak a pénzt akartuk. De akarjátok azt... Micsoda? Jó van, hagyd már, nyugalom. Tegyük át az egész! Gyerünk!